Hát, akkor kezdjük. Amerikai élet, első rész. A ház. Nos, itt az ágyam. Nem raktam össze, de épike. Na, hagyd lássuk. Hifi, tévé, virág. Mind olyan dolgok, amik otthon nincsenek. Itt van egy kis szoba. Itt vannak a cuccaim. Juhák. Vidiš, vidiš? Ne vidiš, sötét van. Megyünk le, lépcső. Itt jön a Kiki. Hát, vigyázz. Vételezem a házat. Segíthetek? Hazaküldöm. Igen, várjál. Nos, ez volt a mi szobánk. Fürdő. Nincs bent senki. Jó van. Itt a fürdő. Nézd, olyan csíni. Minden olyan csíni. Minek mondod? Briginek meg a Viktornak küldöm. Mamám szeret dekorálni nagyon különben. Ugye Kiki? Igen. Na, állj. Én is fogadom a telefont. És te pedig mondod. Várjál még picit. Beülünk ebbe a szobába is, nézd. Itt most nincs senki. Tele van képekkel. Jaj, Istenem, nézd, mennyi kép, nézd, úristen, nézd. Igen. Jó nagy ágy. Na gyere. Nem, ez is egy szoba, de ide nem megyünk most be. Itt van még egy kis szoba. Tata dolgozó szobája. Kupák. Kupák, mutasd meg majd anyádnak. Meg apám laptop szobája. Le. Oda nem, oda mi? nem. Én is bírok. Nem. No. Itt a nappali. Anya eszik. Nem. Hol a macska? Itt a tévé. Briginek. Most. Nem. Majd téged kiváglak. Hol a cica? Nincs itt a cica. Nem megyünk a pincébe, akkor várjál. Villany. Várj egy picit, Várok. várj. Ha várok, hát. Kutyáseggel. Kutya seggel kapsz mindjárt. Kapsz mindjárt kösét. Itt a pinc... Jaj, nem láttuk semmit. Hát igen, itt a pince, itten szoktunk Ott a főzőcskét. macek. Hol? Ottan. Jaj, né, de igen, itt a Macek. Ő a Manci. Lusta Manci. dög. Kövér, meg minden. Ugye, Manci? Ugye, Mancika? Nagyon kis cuki cica. Igen, és te meg mindig És úgy hívják piszkálod. igazából, hogy húfehér. Hófehérke. Gyere. Jaj, gyere! No, gyere. Ki is megyünk egy kicsit. Bírom most én. Na, légy. Fogjad. Na, itt a konyha. Itt a konyha. Itt a konyha. Itt van az, amiből iszunk. Igen, mivel a csapvizet nem lehet inni. Igen. Na. Itt az udvar. Várjál. Itt a porcs. Itt a porcs. A kis terasz. Igen. Igen. Ott vannak a nyuszikák, meg a galambok fönn. Itt van a puci. Itt van a puci. Na, gyere. Mi a plán? Hát meg kamerázzuk. Ha? Itt a tata kocsia, meg a garázsa. Igen. Itt volt a szőlője. Itt vannak a termések. Van paprika is. Itt a garázs. Itt dolgozik a tata. Itt is van. Mondd tata, hogy szia. Szia. Itt vannak a fűrjek. Gyere, kimegyünk. Éppen fürdenek. Nincs már. Nem baj, ha csak a kakas volt. Itt vannak a szép nagy paprikák. Hú, nézzétek meg milyen nagy. Te ebben nagyon jó vagy. Kösz. Itt vannak a szép... Itt vannak a szép virágok. Hú.
Itt van a cseresznyefa. Itt a fenyőfa. A házat is. Nézd, akkor a ház. Mind egészben van. Gyere, megmutassuk nekik a highway-t. Itt a highway. A főút mellett vagyunk. Igen. Igen. A highway egy kicsit olyan... Hangos. Igen. Most benőtte a fa, most nem tudom, mennyit látunk belőle hallott. Hát eléggé. Nőtte. És itt van a zsákutca. Hát csak ide megpróbálom fő. Na, nem tudom, mennyit láttok, de ott mennek a kocsik. Na mindegy. Ide gyógyítsunk. Na tessék. Itt vannak a házak. Itt vannak kocsik. Hát azt hiszem, hogy minden megmutattam. Na, még egy kicsikét. De nem fogok főtérni. Áj. Vigyázz, hogy még bukjál. Éppen mostan megyünk be. Itt van a pince ajtaja. Na gyere. Itt van egy jegesmedve, és itt vannak a mama virágjai. Na jó, szerintem most már elég lesz. És ott vagy várj, labda. megmutassuk nekik a tortádat. Csak ide. A tortámat is. Itt van, ide. Twilight Sparkle. Ja, hát tegnap ünnepeltük a Kiki szülinapját, ott van még fent. Happy... Fögröt csapni? Nem megy. Happy birthday! Woo! Na jó, Kiki, elég. Majd. És egyelőre ennyi. Yeah! Ezt is. Igen.